Sziasztok, ez a mai videó arról fog szólni a Robloxozásról, a Skibidi Toiletről. Na, mehet is a videó. Várjatok, közben nem kell fülhallgató, mert én hallgatom a zenét mindig, amikor csak, és arra jöttem rá, hogy várjatok, ez nem a fő videó. Igen. Na, itt vagyunk ugye a játékban. Várjatok, az egész nem működik. Laggol az egész. Nem mész be oda. Nem mész be. Ez az én házam. És be kéne lézereznem. Várunk egy kicsit, hogy betöltődjön. Mert ez nem jó, hogy befag. Jó. Na, lézer, halló, lézer! Lézer nem akar működni. Én, mert ez nem is az én házam. Na ez. Itt van kamera titán. Itt van. Én nem égek meg a lézerben, mert nem tudok. Ha így nektek jó. Közben forgatom a kamerát is. Látjátok? Na. Az egy Skibidi Toilet. Jó. Biztos látjátok? Jó. Iratkozzatok fel és a kommentbe írjatok valamit. Mert soha nem írtok a TikTok videóimhoz semmit. Ne írni fogtok? Közben megfordítom a képen. Tessék. Közben olvashatok is. Holnap lesz egy stream, hogy mindenki készüljön fel a hosszú streamre. Mert én nem fogom fogni mindig a telefont. Most valamire készülök. Megnézem a izéimnek a pénzét. Jó sokat gyűjtöttek. Közben nekem azt a telefont is kell fogni. Úgyhogy ne haragudjatok, hogy megfogom most a kamerát, de most mehetünk egy másik játék. Tudom, hogy nektek homályos a kép, mert mozog. Na, tűzd már be. Motoros játékkal fogunk játszani. Hogy egy obbival. Azt ismeritek? Ha ismeritek, akkor nyomjatok 1000 lájkot, és csinálok ebből is videót. És az nem copyrightos zene. Reméljük nem copyrightos. Ha valaki tud angolul, akkor ezt írja le a kommentbe, és elolvasom neki. Na, tudok ekkerekezni. És most látjátok ti is. Na. Na,
Ez a videó nagyon hosszú lesz, csólok, és ez nagyon jó is lesz. Ha akarjátok, lesz GTA-s is. Bocsánat. Mindig ezt a pályát zenével szoktam csinálni. Ez amúgy az én pályám, mert nem volt odaírva a nevem. Az elvette a motoromat. Ja, most már látjátok. Ezt felteszem YouTube-ra, ha tudtátok. És beértem, na mi van? Na mi van, beértem, csicskák. De majd mindjárt megyünk a gépemhez, addig majd leállítom a videót, mert ez hosszú. És még ráadásul a képet is kell forgatnom. De ebben nem kell a képet forgatnom, mert ezt tényleg látom. És ha akarunk elkerekezni, akkor elkerekezhetünk így. Ez könnyű. Ilyen könnyű. De most mehetünk is gyorsabban. Gyorsabban. De nagyot ugrattunk. Hallod, az majdnem hátradőlt. És a második videóban, ha akarja a testvérem, akkor Minecraftozhatunk együtt. És a Facebookon megtaláljátok az apukámat. Nem, inkább. Na, csak rosszul mondtam, mert elfelejtettem valamit. Rosszul mondtam, de ez amúgy vicc volt. Na, akkor mehetünk. Mindjárt elásik az ember! Most lehet, hogy nektek fura, de halljátok, majdnem elértem azt. Persze, burulj le, s leborul. Az amúgy majdnem kiugratta a világ fél ugratását. Ja, ugrass le úgy, hogy belevizél a fejed a kovakőbe. Tegnap játszottunk a Minecraft-tal. Most ez Roblox. Ha mindenki akarja megkeresni a nevemet, ott van, hogy Hunter. Mindenki írja be, hogy Hunter. Most mindjárt megkeresem a sarkot, és ott vagyok. Ott. Az vagyok én. Hunter. Ha meg akarja a nevemet, akkor nézzétek meg. Ott van kint, hogy Hunter. Oké? Na, mehet tovább a játék. Itt ugye nem kell semmit se forgatni. Ugye itt már mondtam, hogy itt nem kell semmit se forgatni. És ha akarjátok, akkor megmutathatom, hogy lehet fékezni, és közben mész, és ráhúzod az ekkereket. Na, én most nagyon profi vagyok. Ha akarjátok, GTA-zhatunk is a Grand Theft Autóval. Mondjátok meg, hogy kell felvételt csinálni. Jaj, bocsánat, beerült a telefonom.
Ez rossz. Írjátok be a kommentbe, mit kell csinálni. Hogy felvételezzek. És mennyibe kerül egy kamera. Keressetek rá. Várjatok egy kicsit. Kiesett a billentyűm. És beledugom, ugye a billentyűbe. Ja, menj már bele, a kurva anyád. Na mindjárt, addig ide mutatom nektek.